Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Dear devotees, we are going to read from Srimad Bhagavatam, 10th Canto, chapter 30 and text 28. Kedves bakták, ma reggel a Srimad Bhagavatam 10. énekének 30. fejezetéből fogunk olvasni, a 28. verset. So, the verse is like this. Anaya radito nunam. Anaya radito nunam. Bhagavan Harir Ishvara. Bhagavan Harir Ishvara. Yanno Vyaha Govinda. Yanno Vihaya Govinda. Prito Yam Anayadraha. Yato Yam Anayadraha. Anaya radito ninam. Anaya radito nunam. Bhagavan Harir Ishvara. Bhagavan Harir Ishvara. Yanno Vihaya Govinda. Yanno Vihaya Govinda. Prito Yam Anayadraha. Rito Yam Anayadraha. Anayaridito nunam. Bhagavan Harishvara. Yanno Vihaya Govinda. Prito Yam Anayadraha. Anayaradito nunam. Bhagavan Harishvara. Yanno Vihaya Govinda. Prito Yam Anayadraha. Mataji. Anayaradito nunam. Bhagavan Harishvara. Yanno Vihaya Govinda. Prito Yam Anayadraha. Anayaradito nunam. Bhagavan Harishvara. Yanno Vihaya Govinda. Prito Yam Anayadraha. Anaya, by her. Általa. Paraditaha, perfectly worshipped. Tökéletesen imádott. Nunam, certainly. Biztosan. Bhagavan, the personality of Godhead. Az Istenség személyisége. Harihi, Lord Krishna. Az Úr Krishna. Ishvaraha, the supreme controller. A legfelsőbb irányító. Yat, inasmuch as. Mivel. Na, us. Bennünket. Vyaha, rejecting. Elutasítva. Govindaha, Lord Govinda. Az Úr Govinda. Pritaha, pleased. Elégedett. Yam, whom. Akit. Anayat, led. Elvitt. Raha, in a secluded place. Egy magányos helyre. Translation. Certainly this particular gopi has perfectly worshipped the all-powerful personality of Godhead, Govinda, since he was so pleased with her that he abandoned the rest of us and brought her
to a secluded place. Fordítás. Ez a gópi biztosan tökéletesen imádta a mindenható Istent, a legfelsőbb személyt, hiszen Govinda oly elégedett volt vele, hogy mindannyiunkat elhagyva egy félreeső helyre vitte őt. Purport by His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada. Srila Vishwanath Chakravarti explains that the word Aradhitaha refers to Srimati Radharani. He comments, the sage Shukadev Goswami has tried with all endeavor to keep her name hidden, but now it automatically shines forth from the moon of his mouth. That he has spoken her name is indeed her mercy, and thus the word Aradhitaha is like the rumbling of a kettle drum sounded to announce her great good fortune. Although the gopis spoke as if jealous of Srimati Radharani, they were actually ecstatic to see that she had captured Sri Krishna. Srila Vishwanath Chakravarti quotes the following detailed description of Srimati Radharani's footprints as given by Srila Rupa Goswami in his Sri Ujjvala Nilamani. At the base of the large toe of her left foot is the mark of a barley crown. Below that mark is a disc, below the disc is an umbrella, and below the umbrella is a bracelet. A vertical line extends from the middle of her foot to juncture of her large and second toes. At the base of the middle toe is a lotus, below that is a flag with a banner, and below the flag is a creeper, together with a flower. At the base of her small toe is an elephant goat, and upon her heel is a half moon. Thus, there are 11 marks on her feet, on her left foot. At the base of the large toe of her right foot is a conch shell, and below that a spear. At the base of the small toe of her right foot is a sacrificial altar, below that an earring, and below the earring is a spear. Along the base of the second, third, fourth, and small toes is the mark of a mountain, below which is a chariot, and on the heel is a fish. Thus, altogether, there are 19 distinguishing marks on the soles of Srimati Radharani's lotus feet. Srila Prabhupád magyarázata. Srila Vishwanath Chakravarti Thakur elmondja, hogy az Áradita szó Srimati Radharánira utal. Így ír kommentárjában. A bölcs Sukadev Goswami minden igyekezetével azon volt, hogy titokban tartsa Radharani nevét, ám az most magától hömpölyög elő, fényes, ragyogva Sukadev Goswami szájának holdjából. Az, hogy a bölcs kimondta a nevét, nem más, mint Radharani kegye, és az Áradita szó így olyan, akár annak az üsdobnak a mély morajlása, amely Radharani páratlan szerencséjét adja hírül. A gópik úgy beszélnek, mintha féltékenyek lennének Srimati Radharanira, az igazság azonban az, hogy mindannyian extázist éreztek, mikor látták, hogy meghódította Krisnát. Srila Vishwanath Chakravarti Thakur részletes leírást idéz Srila Rupa Goswami Sri Ujjvala Nilamaniából, Srimati Radharani lábnyomáról. Bal lábájának nagy ujja tövében egy árpa személét találjuk, az alatt egy csakrát, a csakra alatt egy ernyőt, az ernyő alatt egy karperecet. Talpak közepétől kezdődően egy függőleges vonal fut a nagylábujja és a második ujja találkozásáig. A középső ujja tövét egy lótuszvirág díszíti, az alatt egy zászló van, a zászló alatt egy kúszónövény és egy virág. Kislábujja tövében egy elefánt ösztökét, a sarkán pedig egy félholdat találunk. Bal lábán tehát összesen 11 jel van. Jobb lábának nagy ujja tövét kagylókört ékesíti, alatta lándzsával. Kislábujja tövében egy áldozati oltár található, az alatt fülbevaló van. A fülbevaló alatt pedig lándzsa. A második, a középső, a negyedik és a kisujj tövében egy hegység rajzolata húzódik, alatta egy szekérrel, míg sarkán egy hal rajzát találjuk. Srimati Radharani lótuszlábát mindezekkel együtt 19 sajátos jel ékesíti. Om Agyanati Mirandasya Gyananjana Shalakaya Chakshuru Militam Yena Tasmai Shri Gurave Namaha
Nama Om Vishnu Padaya Krishna Prasthaya Bhutale Srimate Bhakti Vedanta Swami Niti Namine Namaste Saraswati Deve Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Prashtatya Desha Tarine Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasadi Gaura Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Vancha Kalpa Tarubhyascha Kripa Sindhu Vyayevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha Namo Vishnu Padaya Krishna Prasthaya Bhutale Srimate Shivaram Swami Niti Namine Hare Krishna. I feel so joyful to be here at Vraja-dhama to celebrate Radhastami festival together. Nagyon örülök, hogy itt lehetek új Vraja-dhamaba, és annak, hogy együtt ünnepelhetjük itt Sri Radhastamit. And Vraja-dhama is a very special place for me. I'm sure most of you have the same feeling. Új Vraja-dhama egy nagyon különleges hely a számomra, és biztos vagyok benne, hogy legtöbbötöknek ugyanez az érzése van. Although it is little bit embarrassing for me to speak in front of my senior God brothers and senior devotees here in the room. Habár zavarban vagyok, hogy az idősebb istentestvéreim és az idősebb bakták előtt kell itt most beszélnem. But at the same time, I find it is a blessing for me because if I speak wrong or not right direction, they can always correct me. My GBC is here, Adi Guru Prabhu is here, and some other senior Devaprasta Prabhu. Sorry if I miss your names. De ugyanakkor azt is érzem, hogy ez egy áldás, mert ha valamit rosszul mondok, vagy nem jó irányba beszélek, akkor a feljebb itt vannak, hogy kijavítsanak. Itt van a GBC-m, itt van Adi Guru Prabhu, itt van Devaprasta Prabhu, és itt vannak sok mások, akiket most nem említettem. And you, Radha Prabhu, right at the point you can just correct. And also for me, it's not usual to give classes in English. I'm sorry for my language. És ezzel egy időben nem is vagyok hozzászokva, hogy angolul tartsak leckét, bocsánat a nyelv használatomért. So Radhastami is a day when we meditate on the deepest mystery. Radhastami az a nap, amikor a legmélyebb misztériumon meditálunk. The festival is coming, so it's period Radhastami class, so I try to speak a little bit to prepare ourselves to the festival. Jön a fesztivál, és ezért valami olyasmiről beszélek, ami segít majd bennünket arra, hogy felkészüljünk erre a fesztiválra. Because this is most profound secret hidden within the vast treasure of Vedic literature, Vedic scriptures, we can say. Mert ez a legmélyebb, legnagyobb titok, ami el van rejtve a teljes védikus irodalomban, a védikus szentírásokban. Srila Vyasadeva carefully complied all these scriptures according to spiritual awareness. Srila Vyasadeva összeállította a különböző szentírásokat, amelyet a lelki tudatosságával tett meg. And also natural inclinations of different people with the purpose of elevating their consciousness. És azzal a tudattal, hogy különböző emberek vannak, akiknek különböző dolgok szükségesek ahhoz, hogy felemelje a tudatukat. As we know, there are pranams meant for those who absorbed in the mode of ignorance. Tudjuk, hogy vannak olyan részek, amelyek azok számára szólnak, akik a tudatlanság köteléjébe vannak elmerülve. There is this intention to raise their consciousness to at least the mode of passion. És ott az a cél, hogy az ő tudatukat legalább a szenvedély köteléjébe felemeljék. Because there is no other way for them. Mert nekik nincs más választásuk. And for those in the mode of passion, there are scriptures gradually lift them up to mode of goodness. És azoknak, akik a szenvedély köteléjébe vannak, azoknak vannak olyan szentírások, amik arra szolgálnak, hogy felemeljék őket a jóság köteléjébe. And for those already in the mode of goodness, there is guidance raise them to the transcendental platform.
És azok, akik már a jóságban vannak, nekik pedig olyan részek szólnak, amik arra valók, hogy felemeljük őket a transzcendentális szintre. And on that transcendental platform, many people seek to put an end their material sufferings. És a transzcendentális szinten a legtöbben arra vágynak, hogy megállítsák az anyagi lét szenvedéseit. Some people attempt to lose their material identity. Vannak, akik szeretnék elveszíteni az anyagi azonosságukat. They try to merge with Brahman. Próbálnak beleolvadni a Brahmanba. Impersonal aspect of absolute truth. Ami az abszolút igazság személytelen aspektusa. And they do karma kanda, jnana kanda, ashtanga kanda, upasana kanda, whatever. És ezeket a kandákat követik. And they establish their personal connection with the Lord as Paramatma mostly in this. És úgy alapítják meg a kapcsolatukat az Úrral leginkább, mint Paramatma. But we know all beyond of these paths is bhakti. De tudjuk, hogy mindezeken az utakon túl, vagy ezek felett ott van a bhakti. In bhakti we directly experience our eternal relationship with Shri Radhastami Sundar. A bhaktiban közvetlenül megtapasztalhatjuk az örök kapcsolatunkat Shri Radhastami Sundarral. And generally, for me at least, we are taught that absolute truth is the supreme of all living entities. És legalábbis számomra ez úgy jön le, hogy a legfelsőbb, ő a legfelsőbb minden élőlény közül. You may know I am coming from a Muslim background. Lehet, hogy tudjátok, hogy egy muszlim háttérből jövök. And I was taught about it since beginning of my life. És erről beszéltek nekem az életem kezdetétől fogva. Allah is the greatest. Allah a legnagyobb. It was always interesting for me that Allah is a person, but I was not allowed to speak about it much. És nagyon érdekes volt számomra, hogy Allah egy személy, de mégsem volt szabad beszélni róla. I was always curious about it. És mindig kíváncsi voltam erre. I was reading scriptures of, other than Quran, there are many other scriptures in Islam also. És olvastam a szentírásokat, a Koránon kívül az iszlámban is van egy sok más szentírás. I was reading about Muhammad, his journey to Miraj, the 7 layers of heaven and 7 layers of hell. Olvastam Mohamedről és az ő útjáról a 7 különböző mennyországba és a 7 különböző pokolba. And I was always questioning about that, but one point I was always stopped. És akkor mindig kérdőjelek voltak bennem, de aztán volt egy pont, amikor megálltam ezzel. Actually, in Islam there is this understanding: God is a person, Allah is a person. Valójában az iszlámnak is az a megállapítása, hogy Isten egy személy, hogy Allah ő egy személy. But when you try to speak about it, you are stuck. De hogyha próbálsz erről beszélni, akkor meg fognak állítani. Interestingly, I was visiting my mother 3 days before coming here. Érdekes módon 3 nappal ezelőtt, hogy jöttünk volna ide, meglátogattam az anyukámat. We were there with my wife, and my mother got some sickness. 2 times she was about to leave her body, but she's now in a good condition. A feleségemmel mentünk, és az anyukám egy betegség miatt már 2-szer majdnem elhagyta a testét, de jelenleg egészségügyileg rendben van. And she was preaching us about the glories of Allah. És ő prédikált nekünk Allah dicsőségéről. And she was talking about how Allah was speaking to Prophet Moses. És arról beszélt, hogy Allah hogyan beszélt Mózes prófétához. It was interesting because when I was trying to ask my mother in my childhood, she was never talking about these things. Allah is a person, he speaks and he does this and he, but after many years, she was telling something that Allah is a person and speaking and so on. Érdekes volt, hogy gyerekkoromban, hogyha kérdeztem, sose beszélt erről, de most meg csak magától elkezdett beszélni erről, hogy Allah beszél, ő csinál dolgokat, ő egy személy. Szóval azt nagyon érdekes volt tőle hallani, hogy Allah egy személy.
I try to be quiet because one of the early instructions of my Guru Maharaj, Srila Shivaram Swami Maharaj, he said to me, never ever preach to your parents. Próbáltam csöndben maradni, mert a lelki tanítómesteremnek, Srila Shivaram Swami Maharajnak az egyik első utasítása az volt, hogy sose prédikálj a szüleidnek. I was just listening to my mother. Krishna Mala was nodding. Én csak hallgattam az anyukámat, Krishna Mala, ő bólogatott. But it was inside, yeah, I was feeling joyful. De belül nagyon élveztem ezt. Anyway, then Vyasadeva takes us to deeper into mysteries. És aztán Vyasadeva jobban elmerít bennünket a misztikumban. And he explains how we can enter into spontaneous loving relationship with the Lord. És elmondja, hogy hogyan tudunk belépni az Úr spontán szeretetteljes kapcsolatába. We can be his close servant, lehetünk a közeli szolgája, his friend, a barátja, his child, or one of dear most beloved. Az egyik legközelebbi szeretetje, vagy családtagja. And the absolute truth is one, but in the reality, Krishna manifests in both male and female aspects. És habár Isten egy, Krishna mégis megnyilvánul, mint a férfi és mint a női elv. And the purpose of loving exchange, he does this. És ennek a célja az az, hogy szeretetteljes kapcsolatba léphessen. We know from Bhagavatam that Krishna is the source of all incarnations. Krishnastu Bhagavan Swayam. Tudjuk a Bhagavatamból, hogy Krishna, ő a forrása az összes inkarnációnak. Krishnastu Bhagavan Swayam. And his eternal potency, his Hiladini Shakti, Srimati Radharani, is the source of all consorts and all goddess of fortune. És az ő belső energiája, a Ládini Shakti, Srimati Radharani, ő a forrása az összes szerencse istennőnek. And Srila Prabhupada explains that Srimati Radharani is the transformation of Krishna's supreme love. És Srila Prabhupada elmagyarázza, hogy Srimati Radharani, ő Krishna legfelsőbb szeretetének az átalakulása. She is the very personification of spiritual love. Ő a lelki szeretet megszemélyesülése. And that love is so powerful that it can even conquer all powerful Krishna himself. És ez a szeretet, ez olyan hatalmas, hogy a minden hatalommal rendelkező Krishnát is képes legyőzni. And the only way the dormant love within our hearts can be awakened is through the mercy of Lord's Hiladini Shakti. És egyetlen módja van annak, hogy a szívünkben szunnyadó Isten szeretetet felébresszük, az pedig a Ládini Shaktin keresztül van. She is Srimati Radharani, she is the pleasure potency. Ő Srimati Radharani, a gyönyöradó energia. She has the key to unlock the deepest mysteries of the soul. Nála van a kulcs, ami megnyitja a lélek legnagyobb misztériumainak a titkait. Of course, it is natural that because it's a very rare topic and inconceivable, also can be misunderstood. Ez egy nagyon ritkán említett téma, felfoghatatlan, és emiatt könnyű félreérteni. When you visit India, sometimes at the airport in Delhi or Mumbai, I don't know, you see the billboards. Hogyha elmentek Indiába és leszálltok Delhibe vagy Mumbaiba, akkor ott látjátok, odaértek Indiába. There are paintings of Rasa Lila on the walls of the airport. Akkor a reptéren lehet látni, hogy vannak festmények a Rasa Liláról. And Indian people may think, oh, this is our tradition, Radha and Krishna. És az indiaiak gondolhatják, hogy hát ez a hagyományunk, Radha és Krishna. But to understand Radha and Krishna, we must first understand the nature of their relationship. De ahhoz, hogy megérthessük Radhát és Krishnát, először meg kell értenünk a kapcsolatuknak a természetét. And there is this love, everybody speaks about it. És ott van a szeretet, az a szeretet, amiről mindenki beszél. But when we say Radha and Krishna, we speak about spiritual love.
De amikor Rádháról és Krisnáról beszélünk, akkor mi lelki szeretetről beszélünk. Krishnadas Kaviraj Goswami makes a great effort to describe what real spiritual love is. Krishnadas Kaviraj Goswami sok erőt fektetett be arra, hogy leírja, hogy mi ez a lelki szeretet. What the love of gopis truly means. Hogy igazából mit jelent a gópik szeretete. It's not based on the false idea I'm this body. Nem azon a hamis elképzelésen alapszik, hogy én ez a test vagyok. It's not the relationship based on seeking one's own enjoyment. A kapcsolat nem azon függ, hogy valaki a saját élvezetére vágyik. We know it is called lust, kama. Tudjuk, hogy azt úgy hívják, hogy ké vagy káma. It's a relationship on the knowledge that we are eternal souls. Ez egy olyan kapcsolat, ami azon a tudáson alapul, hogy mi örök lelkek vagyunk. We are beyond our false ego, intelligence, mind, senses, body. We are soul. We are spirit soul who is meant to love and serve. Túl van a hamis egónkon, az intelligenciánkon, az elménken, az érzékeinken, a testünkön, túl van mindezen, és azon a megértésen alapszik, hogy mi örök lelki lények vagyunk, akinek az a természete, hogy szolgáljon és szeressen. Yeah, it's a relationship based on unselfish, unconditional service with the purpose of giving pleasure to beloved object of love. Ez egy olyan kapcsolat, ami önzetlen és feltétel nélküli szolgálaton és szereteten alapul, ami a szeretet tárgya felé irányul. This is the nature of love, and this is the essence of soul's spiritual relationship with Krishna. Ez a szeretetnek a alapja, vagy a természete, és ez a szeretetteljes kapcsolatunk Krishnával. When Sri Chaitanya Mahaprabhu explained Jivara Svarupahai Krishnara Nityanas, that the eternal nature of soul is to be servant of Krishna. Chaitanya Mahaprabhu elmagyarázta, hogy az lélek örök helyzete az, hogy szolgálja Krishnát. Actually, he was revealing what is actually meant to serve on the spiritual platform. És elmondja, hogy mit jelent az, hogy valaki a lelki szinten szolgál. And gopis of Vrindavan, Shukadev Goswami, Sri Chaitanya Mahaprabhu, Rupa Goswami, Sanatan Goswami, Raghunath Das Goswami, all these great personalities revealed the purity and sincerity of Gopis' love is unmatched. És Vrindavan gópiai, ahogy azt elmagyarázza nekünk Sukadev Goswami, Rupa Goswami, Sanatan Goswami és a többi ácsárja, az valami olyanféle szeretet, ami semmihez sem hasonlítható, vagy semmihez sem fogható. Why unmatched? Because they don't have any single desire for their own purpose. Miért páratlan? Mert nincs egyetlen vágyuk sem, ami saját magukra irányulna. Their heart, their mind, their bodies, their existence, everything is completely and constantly dedicated to only Krishna's happiness. A szívük, az elméjük, a testük, minden gondolatuk egyetlen egy cél körül forog, az pedig Krishna boldogsága. We read how gopis are dressed themselves so beautifully. Olvashatjuk, hogy a gópik hogyan szólítják meg egymást milyen szépen. They apply cosmetics and perfumes, arranging their hair, and they decorate themselves with flowers. Hogyan sminkelik magukat, hogyan öltözködnek fel, hogyan díszítik fel a testüket, hogyan készülnek fel. Now in the world we see many women and men also doing the similar thing in one sense. Láthatjuk a világban, hogy sok nő és férfiak is ugyanezt csinálják egy szempontból. Of course they have their own purpose, but gopis, they wanted to look beautiful because it would please Krishna. Persze nekik megvan a saját okuk, de a gópik azért akarnak gyönyörűen kinézni, hogy elégedetté tegyék Krisnát.
they did not want to be admired, they did not want to be attractive, but they just knew Krishna relished their beauty. Nem akarnak elismerést, nem akarják, hogy szépnek tartsák őket, hanem csak azt akarják, hogy Krishna értékelje, hogy Krishna számára értékes legyen az ő szépségük. When Krishna sees their beauty, his own beauty increases. Amikor Krishna látja a gópik szépségét, akkor a saját szépsége még jobban megnövekszik. And when the gopis see that Krishna has become more beautiful, their own beauty increases. És amikor a gópik látják, hogy Krishna szebbé vált, akkor a saját szépségük még inkább fokozódik. Because from the joy of seeing Krishna's happiness. Azért, mert nagyon örülnek, hogy látják, hogy Krishna boldog. And when Krishna sees that increase, his beauty rises again. És amikor Krishna látja, hogy a gópik szépsége növekedett, akkor a saját szépsége még jobban növekszik. And then Gopi's beauty rises again. És akkor a gópik szépsége újra emelkedik. Honestly, I can speak 1 hour like this. És ezt folytathatnám így egy órán keresztül. Because it goes forever. Mert ez örökké tart. Yeah, it's not boring. It's never boring. És nem unalmas, sosem unalmas. Because this is exactly what every single soul is searching for. Mert ez az a dolog, amit minden egyes lélek keres. Love is reciprocated. A szeretet, ami viszonozva van. Krishna's only joy is to give happiness to his devotees. Krishna egyetlen öröme, hogy ezt adja a baktáinak. And the only happiness of his devotees to give joy to Krishna. És a bakták egyetlen öröme az, hogy örömet okozzanak Krishnának. And the gopis and head of gopis Srimati Radharani perfected this art to the highest level. És a gópik vezetője Srimati Radharani, ők tökéletességre fejlesztették ezt a művészetet, hogy hogyan okozzanak örömet Krishnának. Once in a conversation, I was speaking to one Indian gentleman coming to our program, and we were talking about Krishna left Vrindavan, went to Mathura, and he was from Mathura, and we were having some conversation. Egyszer beszélgettem egy indiai úriemberrel, aki eljött a programunkra, és arról beszélgettünk, amikor Krishna elhagyja Vrindavant, és elmegy Mathurába. És ez az úr, ez Mathurából származott, és akkor erről beszélgettünk. And we were talking. He was saying, why did he leave all these gopis behind if he loved them so much? És akkor azt kérdezte ez az úriember, hogy Krishna miért hagyta el az összes gópit, hogyha ők annyira szerették? Why didn't go to Mathura, then Dwarka with Krishna later? Miért ment el Mathurába, és aztán később Dvárakába? Then they could have been with Krishna every single day. Mert hogyha ott maradt volna, vagy vele mentek volna, akkor minden nap boldogok lehettek volna. And I was saying, because they wanted to give happiness to Krishna. És akkor azt mondtam, hogy mert ők Krishnát akarták boldognak tartani. Because it was their only motivation. Nekik ez volt az egyetlen motivációjuk. Because they knew Krishna experienced his greatest pleasure only in Vrindavan. Ők tudják, hogy Krishna a legnagyobb boldogságot kizárólag Vrindavanban tapasztalja. We cannot compare the lilas in Vrindavan in other places. A vrindavani kefteléseket nem hasonlíthatjuk más keftelésekhez. And Krishna promised gopis that he was going to come back. És Krishna megígérte a gópiknak, hogy vissza fog térni. He will come back and relish the pastimes of Vrindavan in the forest of Kadamba. Vissza fog térni Vrindavanba, és a Kadamba erdőkben élvezni fogják a kefteléseiket. Along the banks of Yamuna. A Yamuna partján. Krishna said, I will return because only here I find my fullest joy. Azt mondta, hogy vissza fogok térni, mert itt tudom teljes mértékben élvezni az örömömet. So that's why gopis stayed in Vrindavan. Ezért maradtak a gópik Vrindavanban. For what? Miért? For Krishna's pleasure. Krishna örömére.
they simply didn't go anywhere else. Ők nem mentek sehova máshova. And we know the famous story how gopis declared they would willing to suffer in the hell for billions of years if they would relieve Krishna's headache. És tudjuk azt történetet, amikor a gópik kifejezték, hogy ők készek arra, hogy millió életen keresztül szenvedjenek a pokolba, hogyha Krishnának egy pillanatnyi boldogságot okozhatnak azzal. They didn't calculate anything. Nem számoltak mással. They didn't think of any other consequences, what will happen. Nem érdekelte őket, hogy milyen következményekkel jár ez. This kind of love is impossible in material world. Ez a féle szeretet, ez lehetetlen az anyagi világban. Because gopis have completely spiritual bodies and they have absolutely no false ego. A gópiknak teljes lelki testük van, és egyáltalán nincs hamis egójuk. There is no selfishness, everything is for Krishna. Nincs önzés, minden Krishnáért van. Yeah. And gopis never desired happiness for themselves. They only wanted Krishna to be happy. A gópik nem vágynak a saját boldogságukra, ők csak arra vágynak, hogy Krishna legyen boldog. And Krishna reciprocated with their love by showering them with unlimited bliss, the bliss of giving. És Krishna ezt úgy viszonozta, hogy záporozta rájuk azt a kegyet, hogy adta a szeretetét. And in Shastra we see it is described how Daruka was fanning Krishna, but his limbs were trembled so much in ecstatic emotion that he could not fan Krishna properly. Ott van a sásztrában az a történet, amikor Krishnát legyezik egy pávatól legyezővel, de Dáruka. De remeg a szája az extázistól, és emiatt nem tudja megfelelően legyezni őt. And he immediately started praying so that these ecstatic symptoms go away. És akkor egyből elkezd imádkozni, hogy ezek az extatikus szimptomák tűnjenek el. Because these symptoms were interfering with his service to please Krishna. Mert ezek az extatikus szimptomák befolyásolják azt, hogy hogyan tudja szolgálni Krishnát. Similarly, when gopis are fanning Krishna or serving him in countless way, sometimes they become so overwhelmed with ecstatic love that their eyes filled with tears. Ugyanígy, amikor a gópik legyezik Krishnát, vagy számtalan más módon szolgálják őt, akkor van, hogy a szemeik teljesen megtelnek könnyekkel. And because of these tears, they cannot see what they are doing for Krishna. És a könnyek miatt nem látják, hogy mit csinálnak épp Krishnának. And in those moments, they pray, let this ecstasy leave me. És ezekben a pillanatokban azért imádkoznak, hogy ez az extázis tűnjön el. I don't want it. Nem akarom. I only want Krishna's happiness. Csak Krishna boldogságát akarom. That's bhakti. Ez a bhakti. And as long as we are concerned with our own happiness, then we can never really be happy. Addig, ameddig a saját boldogságunk aggaszt bennünket, addig sose tudunk igazán boldogok lenni. But when we forget about ourselves and invest our all energy into Krishna's happiness, then the result is unbelievable. De hogyha elfeledkezünk a saját boldogságunkról, és csak Krishna boldogságával törődünk, akkor kapjuk meg az igazi boldogságot. One of the first things I learned in Krishna consciousness that you should adjust your desires and with Krishna's desires. Az egyik első dolog, amit megtanultam a Krishna tudatban, hogy a vágyaidat hozzá kell igazítani Krishna vágyaihoz. And later I was having mentor and he was always telling me, just check your desires and ask Radhesham to intersect your desires to Radhesham's desires.
És aztán volt akkor egy mentorom, és ő mindig azt mondta, hogy csak nézd meg, milyen vágyaid vannak, és imádkozz Radheshyamhoz azért, hogy ezt egyé tud tenni az ő vágyával. It's a mystery, isn't it? What's Radheshyam's desire? De ez egy igazi misztérium, mi Radheshyam vágya. At least that time for me it was a big mystery. Legalább akkor számomra ez egy nagy misztérium volt. Then I found their pure devotee, Srila Shivaram Swami Maharaj. Then I understood what their desires and whatever he says, it was his desire for me. De aztán megtaláltam az ő tiszta baktájukat, Srila Shivaram Swami Maharajot, és akkor megértettem, amit ő mond, az az ő vágyuk. Yeah, then these gopis, if we go back to gopis, they are actually we see in the 10th canto that we read from today. A gópik, olvashatjuk a 10. énekből, amit ma olvastunk. And there is this place, Vamsivata tree. Van egy hely, amit úgy hívnak, hogy a Vamsivat fa. And on the full moon night during the autumn season, Teli holdkor, éjjel, ősszel, Krishna plays the 5th note on his flute. Krishna az 5. hangot játsza a fuvoláján. And through this song, he specifically called gopis to the place that he is. És ezen a hangon keresztül közvetlenül hívja a gópikat, hogy menjenek oda, ahol ő is ott van. The sound of flute, the sweetness of the flute, or sweetness of the instruments, violin in kirtan, I think there will be violin today, tomorrow, and some other beautiful instruments. És a fuvola, vagy a hegedű, gondolom most a következő 2 napban a kirtanokon lesz hegedű és más zeneszerszámok, mindezeknek az hangja. Beautiful singers like Sachisutta Prabhu, Harinarayan Prabhu, the sweetness we hear. És a csodálatos énekesek, mint Sachisutta Prabhu vagy Harinarayan Prabhu, ezeknek a hangnak az édessége. And sweetness come from their sincerity. Ez az édesség, ez az őszinteségből jön. And it is empowered by Krishna. És ezt Krishna felhatalmazza. And there is, of course, love and everything resting upon love. És persze ott van a szeretet, és minden a szereteten nyugszik. And this sound of flute travels through the atmosphere. És a fuvolának a hangja, ez keresztül utazik az atmoszférán. And enters in the ears of gopis. Belép a gópiknak a fülébe. And from ears to the heart directly. És a fülükből lemegy a szívükbe közvetlenül. And that moment they are conquered. És ebben a pillanatban ők le vannak győzve. And they leave everything behind. És mindent maguk mögött hagynak. Like, I mean, it is described in Chaitanya Charitamrita in Adi Lila 4th chapter in details how they leave the society's opinions. I don't remember the English words now, but everything they leave behind. They don't care for anything. A Chaitanya Charitamrita Ádi Lilájának a 4. fejezete leírja, hogy ez hogyan történik, hogy minden társadalmi előírást, mindenki másnak a véleményét, mindent maguk mögött hagynak. Their home, their duties, their reputations, and they just become helpless. They just want to meet with Krishna. Az otthoni kötelességeiket, a társadalmi megbecsülésüket, mindent maguk mögött hagynak, mert egyetlen vágyuk van, hogy Krishnával lehessenek. And when they meet, Krishna tells them, "Why did you come? You should go back. You go back home." És amikor találkoznak Krishnával, akkor Krishna azt mondja nekik, hogy miért jöttetek ide, nektek haza kell menni, menjetek vissza. Gopis said, "No, we don't want to go home. We only came here to be with you." És a gópik azt mondják, hogy mi nem akarunk hazamenni, azért jöttünk ide, hogy veled lehessünk. They knew that Krishna wanted to speak like this with them. Tudták, hogy Krishna így akar velük beszélni. And they just increased the rasa. És így csak növelik a raszát. And Krishna wanted to dance with them, so they were presenting some arguments that they shouldn't.
Tudják, hogy Krishna táncolni akar velük, de akkor felhoznak különböző pontokat, hogy miért nem kellene ezt csinálniuk. And they were also presenting many arguments to stay with Krishna, remain with Krishna, and just give enjoyment to him. És arról is beszélnek, hogy miért akarnak Krishnával lenni, miért akarnak vele időt tölteni, miért akarják az ő élvezetét. And when Krishna was dancing with them in rasa dance, they were thinking, oh, Krishna is dancing with me only. És amikor Krishna táncol velük, akkor mindannyian úgy gondolják, hogy Krishna csak velem táncol. And a sense of pride entered their hearts, and then Krishna disappeared. És akkor a büszkeségnek egy nyoma megjelenik a szívükben, és abban a pillanatban Krishna eltűnik. And in the purport of this verse, actually it was explained by Prabhupada about this a little bit. És ennek a versnek a magyarázatában Srila Prabhupada beszélt erről egy kicsit. And in the mood of separation, they became completely absorbed in Krishna. És az elkülönülés hangulatában teljesen elmerülnek Krishnában. And they became mad. És őrülté válnak. And seeking here and there, speaking with each other. Keresik Krishnát, egymáshoz beszélnek. They were telling about Krishna's various pastimes. Krishna különböző kefteléseiről beszélnek egymásnak. They were asking trees, birds, to the stars, to moon. Where is Nandanandan? Kérdezik a fákat, a madarakat, a holdat, a csillagokat, hogy hol van Nandanandan. Where is Krishna? Where is he? Hol van Krishna? Hol van ő? That's why, actually, they put their hearts for Krishna's pleasure. Így ajánlják fel a szívüket Krishna elégedettségére. And in the purport, and in this verse we see Shukadeva Goswami does not reveal the name of Srimati Radharani, any single other gopis. És láthatjuk ebben a magyarázatban, hogy Sukadeva Goswami egy versben sem említi Srimati Radharani, vagy bármelyik másik gópinak a nevét. And he mentions Yashoda Mai and some other elder gopis. Említi Yashoda Mait és egy pár idősebb gópit. But not anybody from Madhurya Ras pastimes. De senkit a Madhurya Rasa keftelésekből. And the reason for that, it is said, this gopis' love for Krishna is so immense, so powerful. És azt mondják, hogy ennek az az oka, hogy a gópik szeretete Krishna iránt olyan hatalmas, olyan erőteljes, that if Shukadeva Goswami were to say any one of their names, he feared that he would completely fall into trance. Attól félt, hogyha Shukadeva Goswami attól félt, hogyha bármelyiküknek is kimondaná a nevét, akkor egyből teljes transzba esne. And he was not able to narrate more. És akkor nem lett volna képes arra, hogy tovább meséljen. And remember, we are in the 10th canto of Bhagavatam, and Parikshit Maharaj only had 7 days, and now a couple of days left. Itt vagyunk a 10. éneknél, Shukadeva Goswaminak már csak egy pár napja maradt. And out of his compassion, Shukadeva Goswami's compassion, he very carefully avoided speaking their names. És így Shukadeva Goswami a felé mutatott könyörületessége miatt nagyon vigyázott arra, hogy ne mondja ki egyikőjük nevét se. And when gopis were searching for Krishna, they came to a point in the middle of night, in the middle of darkness, they saw footprints of Krishna in the dust. És amikor a gópik keresték Krishnát, akkor ott ezen az éjjelen egyszer csak megpillantották a sötétben Krishnának a lábnyomait. And they realized Krishna left them alone to be with one special gopi. És rájöttek arra, hogy Krishna mindennyiójukat maga mögött hagyta azért, hogy egy különleges gópival legyen. Yeah. It says, Govinda has left us to be with that gopi who worships and serves him with the greatest devotion.
Govinda elhagyott bennünket azért, hogy azzal a gópival lehessen, aki a legnagyobb odaadással szolgálja őt. She is the supreme among all devotees. Ő minden bakta közül a legkiválóbb. And that gopi is Srimati Radharani. És ez a gópi Srimati Radharani. And all other gopis are the expansions of Srimati Radharani. És az összes többi gópi, ők Srimati Radharani kiterjedései. And she is the limitless reservoir of love. És ő a szeretet határtalan kincstára. And Krishna is the complete object of all this love. És Krishna, ő az ő szeretetének a teljes tárgya. And these pastimes of Radha and Shyam are the most purest revelation of spiritual truth. És Rádhá és Shyam keftelései a lelki valóság legmagasztosabb megnyilvánulásai. The highest, most intimate disclosure of this absolute reality. A legmagasabb és legbensőségesebb megnyilvánulása ennek az abszolút igazságnak. And this we cannot find anywhere else. És ez egy olyan dolog, amit sehol máshol nem találhatunk meg. So I feel so fortunate. Nagyon-nagyon szerencsésnek érzem magam. And when you learn more and more and more and you want to learn more. És amikor erről többet és többet tanulsz, akkor többet és többet akarsz róla hallani. Yeah. And this is why actually Chaitanya Mahaprabhu and his followers mercifully revealed the supreme perfection of Srimati Radharani. Ezért van az, hogy Sri Chaitanya Mahaprabhu és a követői megnyilvánították Srimati Radharaninak a dicsőségét. Even to the people of this world. Még ennek a világnak az emberei számára is. So this beautiful Radha Shyamasundar deities, we worship Srimati Radharani here together with Krishna. Itt van Sri Radha Shyamasundar, itt Srimati Radharanit Krishnával együtt imádjuk. And Krishna knows everything. Krishna ő mindent tud. Past, present, future. A múltat, a jelent és a jövőt. He knows everything within everyone's heart. Tudja, hogy mindenkinek mi van a szívében. But one thing that he wanted to know, that nature of Srimati Radharani's love. De amit ő is meg akart tudni, az az, hogy mi Srimati Radharani szeretetének a természete. And he wanted to taste this nature of his own pleasure potential. És meg akarta ízlelni a saját gyönyörödő energiájának az ízét. What is the glory of this Radharani's love? Mi Srimati Radharani szeretetének a dicsősége? What she experienced when she loves Krishna? Mi az, amit ő tapasztal, amikor ő szereti Krishnát? And what does she relish when she sees Krishna? Mi az, amit megízlel, amikor megpillantja Krishnát? And he wanted to know. Tudni akarta ezt. And this is the deepest secrets of all secrets, it is said. És azt mondják, hogy ez minden titkok legnagyobb titka. And Krishna desired not only personally to taste it, but also others take some part of it. És Krishna nem csak arra vágyott, hogy ő maga megízlelje, hanem hogy mások is részesüljenek ebből. And he did it without any discrimination. És ezt minden megkülönböztetés nélkül tette. And he did it free. És ezt szabadon osztotta. And he wanted to give Srimati Radharani's love to the entire world. Srimati Radharani szeretetét át akarta adni az egész világnak. And this is the mercy of Lord Chaitanya. Ez az Úr Chaitanya kegye. Parama Karuna Pahu Duyinjana Nitai Gora Chandra. There, Lord Chaitanya and Lord Nityananda are supremely merciful. Az Úr Chaitanya és az Úr Nityananda, ők a legkegyesebbek. And Lord Chaitanya came what no other incarnation has ever given. És az Úr Chaitanya olyasmiért jött, hogy azt adja, amit egyik másik inkarnáció sem adott. And Srila Prabhupada, our Srila Prabhupada made it possible that
visit here today and hear about it. Srila Prabhupád, a mi Srila Prabhupádunk az, aki lehetővé tette számunkra, hogy ma itt ülhetünk és hallhatunk erről. People all over the world, they can hear about glories of Krishna, glories of Srimati Radharani. Az egész világon az emberek hallhatnak Krishna és Srimati Radharaninak a dicsőségéről. Mm-hmm. And there are so many beautiful pastimes of Srimati Radharani and Krishna revealed in Puranas. Rengeteg csodálatos keftelés van, ami Srimati Radharani és Krishna között zajlik, és megnyilvánították a számunkra. We hear these pastimes and we get a lot of joy. Halljuk ezeket a kefteléseket, és nagy örömet érzünk emiatt. But the most important thing that we should understand is the mood of Srimati Radharani and gopis. De a legfontosabb dolog számunkra, hogy megértsük Srimati Radharani és a gópik hangulatát. How the selfless service is performed. Hogy ez az önzetlen szolgálat, ezt hogy kell bemutatni. Unless we enter that mood, into that mood, we cannot really understand or access these lilas. Addig, ameddig ezt nem tesszük a sajátunké, addig nem igazán tudunk belépni, vagy nem igazán tudjuk elérni ezeket a kefteléseket. And our goal is to follow the footsteps of the gopis of Vrindavan. A mi célunk, hogy kövessük a Vrindavan gópiainak a lábnyomát. And we do it through the unselfish devotional service. És ezt az önzetlen odaadó szolgálaton keresztül tudjuk megtenni. This is what Srila Shivaram Swami Maharaj was emphasizing some years back, you know, not very long back, but he was always asking, what's the goal, what's the goal, what's the goal of your... Ez, amit Srila Shivaram Swami Maharaj évek óta hangsúlyoz, mindig ezt kérdezi, hogy mi a célunk, mi a célunk. Yeah. So Krishna is, one of the names of Krishna is Ras Bihari. Krishna egyik neve az az, hogy Rasa Bihari. And he is the enjoyer of all these loving exchanges. Ő az élvezője mindezeknek a szeretetteljes kapcsolatoknak. And Srila Prabhupada explains Krishna is Madan Mohan. Srila Prabhupada azt is elmagyarázza, hogy Krishna ő Madan Mohan. So he's so beautiful, even the Cupid is defeated by him. Annyira gyönyörű, hogy még Cupidót is legyőzi ez a szépség. That means he is more attractive than all the things of this material existence that binds us very tightly. Ez azt jelenti, hogy ő szebb minden másnál, mint amit az anyagi világban itt láthatunk, ami mégis nagyon szorosan megköt bennünket. But what is the name of Srimati Radharani? De mi Srimati Radharani neve? Madan Mohan Mohini. Madan Mohan Mohini. So she enchants all the enchanter of Cupid himself. Ő elbűvöli azt, aki elbűvölte Cupidót. She conquers the conqueror of love. Legyőzi azt, aki legyőzi a szeretetet. This is all happening here. Ez itt történik. In Vrindavan. Vrindavanban. In Vraja-dhama. Vraja-dhamban. We are in Vraja-dhama. Itt vagyunk Vraja-dhamban. So Srimati Radharani is Vrindavan Ishwari. Srimati Radharani, ő Vrindavan Ishwari. She is the eternal queen of Braj. Ő Braja örök királynője. So she performs so many wonderful pastimes just to show her devotion and her love to Krishna. Sok csodálatos keftelést mutat be azért, hogy megmutassa a saját odaadását és a saját szeretetét Krishna felé. And Krishna does the same for her. És Krishna ugyanezt teszi ő érte. All these pastimes are happening here. És ezek a kettelések mind itt történnek. We may not see with our own eyes at the moment. Lehet, hogy pillanatnyilag a saját szemünkkel nem látjuk ezeket. But when we have the eyes to see, when we purify our senses, our eyes, our hearts, then we may hear Krishna's
flute, this fifth note coming. De amikor megtisztítjuk az érzékeinket, a szemünket, az elménket, a szívünket, akkor majd meg fogjuk hallani Krishna fuvalájának a hangját. Sometimes Krishna dances like a peacock. Krishna néha úgy táncol, mint egy páva. Just to make Srimati Radharani and gopis smile. Csak azért, hogy Srimati Radharani és a gópik mosolyogjanak. Sometimes Krishna puts his head to Srimati Radharani's lotus feet. Van, hogy Krishna a fejét Srimati Radharani lótuszlábára helyezi. Especially when Srimati Radharani is very upset with him. Főleg, amikor Srimati Radharani nagyon mérges rá. Sometimes Krishna just stop Radharani and gopis to get some yogurt and some whatever in their pots. Néha Krishna megállítja Srimati Radharanit és a gópikat, hogy joghurtot vagy amit tartanak az edényeikben, azt megkapja. All these pastimes actually, what's Krishna is doing? All these pastimes. Mi az, amit Krishna csinál ezekben a keftelésekben? Actually, Krishna is reciprocating their love. Igazából Krishna viszonozza a szeretetüket. And this love is very natural in Vrindavan. És ez a szeretet, ez nagyon természetes Vrindavanban. Krishna is dependent on the love of his devotees. Krishna, ő a baktáinak a szeretetén függ. And when we see Harinam Sankirtan movement, actually, in that sense, actually, it is eternal one side of eternal pastimes of Srimati Radharani and Krishna. Amikor látjuk a Harinam Sankirtant, akkor ezt értenünk kell, hogy ez Radha és Krishna örök keftelésének az egyik része. Golokere Premadan Harinam Sankirtan. The treasure of divine love from Goloka itself is in the congregational chanting of the holy names. Vrindavan szeretetének a kincse az megnyilvánul, mint a szent nevek közös éneklése. And Sri Chaitanya Mahaprabhu actually came from spiritual world with this eternal pastime of Nam Sankirtan. Sri Chaitanya Mahaprabhu eljön a lelki világból a Harinam Sankirtan örök keftelésével. And he's inviting us to participate in this lila. És meghív bennünket, hogy vegyünk részt ebben a lilában. And we hear that if we perform this Nam Sankirtan with the proper mood of this selfless service, then Krishna will allow us to enter in the pastimes of Radha and Krishna. És halljuk, hogyha mi őszintén végezzük a Harinam Sankirtan tevékenységét, akkor Krishna meg fogja engedni, hogy belépjünk a Radha és Krishna kefteléseibe. Thank you very much for listening very carefully. Köszönöm, hogy ilyen figyelmesen hallgattatok. I'm coming to the end, just bear with me. Mindjárt végzek, csak tartsatok ki. And of course we are preparing ourselves for the festival. We are here, all devotees are so ecstatic, joyful. Persze most készülünk a fesztiválra, mindenki nagyon extatikus, mindenki fel van villanyozva. When we come to front of Radhesham, we should come like in the mood of beggar. De amikor idejövünk Radhesham elé, akkor egy koldus hangulatában kell idejönnünk. We should beg for Srimati Radharani for her mercy. Könyörögnünk kell Srimati Radharanihoz az ő kegyéért. Through our service to Guru, through our service to Vaishnavas, through our sincerity, when she is pleased with us, úgy, hogy szolgáljuk a lelki tanítómestert, szolgáljuk a baktákat, azért könyörgünk, hogy legyen velünk elégedett. She can remove all the obstacles of lust, envy, pride, anger, greed, illusion. Ő képes arra, hogy eltávolítson minden akadályt, a kélyt, a dühöt, a mohóságot. She can open our hearts and reveal this deepest mystery. Ki tudja nyitni a szívünket, hogy megnyilvánítsa ezt a legmélyebb misztériumot. Radhastami is the day
actually we celebrate the ultimate giver of spiritual love. A Radhastami az a fesztivál, ahol azt ünnepeljük, aki a legfelsőbb adója ennek a szeretetnek. And we see Srila Prabhupada explains that if we are sincere, serious, and without selfish motives, Srimati Radharani very easily bestows this love to us. És Srila Prabhupada elmagyarázza számunkra, hogyha őszinték vagyunk, kitartóak, és mentesek az önző motivációktól, akkor Srimati Radharani nagyon könnyen meg fogja mindezt számunkra nyilvánítani. And we know gopis were only simple cowherd girls. És látjuk, hogy a gópikok egyszerű tehénpásztorlányok. And we know that goddess of fortune herself, Lakshmi Devi, desired to enter into Krishna's Rasa Lila. És tudjuk, hogy a szerencse istennője, Lakshmi Devi, ő saját maga vágyik arra, hogy beléphessen a Rasa Lila keftelésbe. And for that purpose, she performed thousands of years austerities. És ennek érdekében több ezer évnyi vezeklésbe kezdett. She left her position in Vaikuntha to do that. Elhagyta a Vaikuntán lévő helyzetét, hogy ezt megtegye. And still she was not allowed to cross to Yamuna and join the Rasa Lila. De még mindig nem kapott engedélyt arra, hogy átkeljen a Yamunán és belépjen a Rasa Lilába. She was given the blessing to see it. She was given the blessing to see it only. Csak arra kapott áldást, hogy ott üljön. To participate, she had to leave this Aishwarya bhava. Ahhoz, hogy részt vegyen, ahhoz maga mögött kellett hagyni ezt az Aishwarya bhávot. Because what gopis do, they milk the cows, collect the cow dung, carry everything on their head, and bring the clay pots to Yamuna, and they walk long distances. Mit csinálnak a gópik? A tehenekkel foglalkoznak, tehéntrágyát gyűjtenek, a fejükön cipelnek dolgokat, agyagedényeket használnak, elmennek a Yamunához, nagy távolságokat gyalogolnak. Yeah, their love so simple but so sincere that even Lakshmi desires. A szeretetük annyira egyszerű, de ugyanakkor annyira őszinte, hogy ez valami, amire még Lakshmi Devi is vágyakozik. And who is Lakshmi Devi? Actually, she is expansion of Srimati Radharani. És kicsoda Lakshmi Devi? Igazából ő Srimati Radharaninak a kiterjedése. But still, she could not enter into it. De mégis ő nem tud belépni a keftelésbe. But Srila Prabhupada is offering us, he offered us actually the opportunity even Lakshmi Devi cannot have. De Srila Prabhupada felajánlja nekünk azt a lehetőséget, amit még maga Sri Lakshmi Devi sem kapott meg. And this is the mercy of Srimati Radharani appearing in the form of Lord Chaitanya. És ez Srimati Radharaninak a kegye, ami Chaitanya Mahaprabhu formájában jelent meg. And when Srila Prabhupada was in Jaladuta, in the boat to America, he was praying to Srimati Radharani intensely. Amikor Srila Prabhupada Jaladután volt a hajón Amerikába, akkor nagyon intenzíven imádkozott Srimati Radharanihoz. And he wanted that empowerment, and by her mercy, he was able to do everything. Felhatalmazásért imádkozott, hogy Srimati Radharani erejéből ő képes legyen megcsinálni mindent. And in this way, Srila Prabhupada gave us the greatest treasure. Így módon Srila Prabhupada a legnagyobb kincset adta oda nekünk. And we should understand that we should express our gratitude by begging to chance to serve. És meg kell értenünk, hogy ezt úgy kell viszonoznunk, hogy könyörögnünk kell a kegyéért. We should beg for the chance to chant the holy names. Könyörögnünk kell azért, hogy esélyt kapjunk arra, hogy énekelhessük a szent nevet. We should beg for to hear the glories of Lord. Könyörögnünk kell, hogy hallhassuk az Úr dicsőségét. And we should beg for this same spirit of gopis. Könyörögnünk kell, hogy megkapjuk a gópik hangulatát. We live in the age of quarrel and hypocrisy.
Annak ellenére, hogy itt élünk a viták és félreértéseknek a korában. And every quarrel and hypocrisy comes from the selfish motivations. Minden vita és képmutatás az önző motivációból születik. And these quarrels increase our dissatisfaction, our envy, our bad qualities. A viták az elégedetlenségünket és más rossz tulajdonságokat fog táplálni. That's why Lord Chaitanya told us Trinadapi Shunuchena Taroriva Saishnana Amanina Manadena Kirtaniya Sadahari. We should focus on chanting of the holy names in that spirit. Ezért mondta azt az Úr Chaitanya Mahaprabhu, hogy a Szent Név éneklésekor ezt a hangulatot kell követnünk. Service to Krishna, service to pleasure of Krishna. Szolgálni Krishnát, szolgálni Krishna elégedettségét. Pleasure of Vaishnavas. A Vaishnavák elégedettségét. And for the benefit of all living beings. Minden élőlény jóléte érdekében. Then these quarrels and hypocrisy will vanish. És akkor a képmutatás és a viták el fognak tűnni. All these conflicts are coming from our selfish desires. Minden konfliktus az önző vágyainkból jön. But we have the chance to get rid of all of these things and we come into different dimension. De megvan az esélyünk arra, hogy mindezektől megszabaduljunk, és egy másik dimenzióba lépjünk be. And when we chant the holy names in that spirit, then Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur says, entire spiritual world comes alive within our hearts. És amikor ilyen hangulatban énekeljük a Szent Nevet, akkor, ahogy Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur mondja, a teljes lelki világ megnyilvánul a szívünkben. So 2 days to Radhastami. 2 nap van Radhastamiig. Let us pray. Imádkozzunk. Let us come in front of Radhesham and with deep gratitude and let us beg for those qualities that is emphasized by Srila Prabhupada and all our acharyas. Jöjjünk ide Srimati Radharanihoz, imádkozzunk hozzá, hogy megadja nekünk ezeket a tulajdonságokat, amelyek szükségesek ehhez, ahogy azt Srila Prabhupada és az összes ácsárjánk leírja. So, I have one request from all of you. Van egy kérésem mindannyiótokhoz. When you come to beg for Srimati Radharani for these things, amikor jöttök, hogy könyörögjetek Srimati Radharanihoz ezekért a dolgokért, also I would like you to pray for Turkish devotees. Szeretném, ha imádkoznátok a török baktákért. Because some years we have some visa problems. Az elmúlt években vízum problémáink vannak. So they cannot come to Vraja-dhama as they were coming in the past. Nem tudnak úgy jönni új Vraja-dhama, mint ahogy az előző években jöhettek. If Radhesham's desires same, please pray for Turkish devotees to overcome this visa difficulty to come here and be part of these wonderful festivals in Vraja-dhama. Hogyha Radheshamnek is ez a vágya, akkor kérlek gyertek és imádkozzatok hozzájuk, hogy a török bakták túl tudjanak jutni ezen a víza problémán, és tudjanak újra jönni itt a fesztiválokra. So I'm going to finish here. Itt most befejezem. Thank you very much. Köszönöm szépen. Grantaraj Srimad Bhagavatam ki jai. Jai Srila Prabhupada ki jai. Jai Nitai Gaur Premanande Hari Hari Bol. Is there any Gaura Bhakta Vrinda ki jai. I think there is 5 more minutes, but if there is any correction or hogyha van valami kijavítás, van még 5 percünk. Thank you. Thank you very much. Köszönöm. Jai Shri Radha Shama Sundar ki Jai. jai.